Sziasztok! Akkor folytatódjék az ünnepi menüsorom, hiszen kimaradt még a desszert, mert aki esetleg nem látta volna, készítettem egy olyan ünnepi menüsort, ami egyszerű, gyors, nem kerül annyiba, és ízletes és látványos is. Ennek az első fogása volt egyébként egy hagymaleves, amit, hogyha megkeresitek a videót, meg tudtok nézni. Ezt követte a töltött káposzta, és most eljutottunk a piskóta tekercsig, azaz a desszertig, ami attól lesz különlegesen szaftos, hogy a tésztájába teszünk olajat, illetve tejet is. Na de hogy kerül ez bele, majd ezt elmondom. Először is nézzük meg az alapokat. Az első mozdulatként 5 darab tojást kell vennetek, amit szétválasztatok, majd a sárgáját 50 g kristálycukorral habosra kell keverni. Kifehéredik a tojás, sárgája, tehát ilyen fehér hab lesz belőle, vagy fehér, sárgás-fehéres hab, akkor az elkészült, félreteszitek, és jöhet a tojás fehérje. A sárgája kihabosításához, tehát 50 g kristálycukrot használtunk, a fehérjéhez viszont 70-et fogunk használni. Ezt a 70 g-ot viszont 3 részletbe kell hozzátenni. Az első 1/3 hozzáadom, és elkezdem habverővel habosra verni. Na, miután kemény habbá vertük, nézzétek meg, tehát megáll a hab, így a habverőn, akkor a receptet nem azzal folytatjuk, hogy a kettőt összekeverjük, hanem beállítjuk a sütőt. 170 fok, alsó-felső sütés. Nagyon fontos egyébként, nézzétek meg, hogy a modern sütőknek már ez a szigetelése, ez nagyon jó. És ez a szigetelés teszi azt lehetővé, hogy sütés közben minden pára benn marad a sütőtérben. Ezért ugye régen tettek a piskóta alá egy kis vizet, hogy párát képezzen a sütőben, és ezzel jobban fölfújja a piskóta masszát. Viszont most már nem kell ezt megtennünk, mert az ilyen modern sütőkben annyira jó a szigetelés, hogy a sütést még egyszerűbb és még precízebbé teszi, hiszen a piskótai sülés folyamán párát eleszt ki magából, viszont az bent tartja a sütőtérbe, és pont ez elég ahhoz, hogy megfelelően följöjjön. Ugyanis ha túl sok a pára, azzal is elrontatjuk a dolgokat. Tehát amikor elkevertétek, nézzétek meg, mennyire habos és lágy, akkor jöhet hozzá a liszt. A liszt a mennyisége az pontosan 90, azaz 90 g. Így nagyon apró szemcsékre szétesik, és nem lesz csomós, ne féljetek tőle, fogjátok és egy nagy mozdulatokkal szintén bele keveritek a lisztet. Na, ha ezzel is meg vagyunk, kérem szépen, akkor jöhet hozzá egy olyan elegy, 50 g tej és 50 g napraforgó olaj. Ezt szépen összekeverjük, hozzáadunk 2 g sütőport, így, és az egészet hozzákeverjük ehhez a habos masszához. Ettől a hozzáadott tejtől, főleg, hogyha zsíros az a tej, meg a hozzáadott napraforgó olajtól szaftos marad, és ha beleharapsz, akkor jó puha, nem olyan száraz érzetet fog kelteni. Na, ez lesz a nagy titka. Mibe süssük ki? Kell először is egy rács, kell egy sütőtepsi. Ez a tepsi egyébként megtalálható a webshopba, a legtöbb sütőbe egyébként jó, de azért ellenőrizzétek a méretet. A lényeg, hogy nem kell hozzá zsírpapír, hoppá, hanem fogjátok és csak vajjal, zsírral, kókuszsírral, vagy éppen ilyen fújóval kifújjátok. Az a lényeg, hogy én ezt a tepsit, amit kimondottan a piskótához szoktam használni, én ezt csak ki szoktam törölni. Nem szoktam betenni sem a mosogatógépbe, és nem is szoktam olyan durva kefével megsikálni, vagy dörzsivel áttörölni, hiszen akkor veszthet ennek a tapadásmentességes tulajdonságából a tepsi. Jó? Azt szépen belepörgetem, így, és a lényeg, hogy el kell mozgatni, viszont ehhez érdemes egy spatulát használni, hogy mindenhol egyformán legyen. Utána fogjátok is, hogy ne legyen buborékos, 2-3-szor érdemes megkocogtatni, föl is jönnek a buborékok a tetejére. Meg vagyunk, mehetünk a sütőbe. Hova tegyük? Természetesen az alsó-felső sütési módnál a piskótánkat az alsó rács szintre kell helyezzük, tehát ide, csaj, egyenes legyen, így, és itt sütjük pontosan 20, azaz 20 percig. Amíg sül a sütőben a piskóta, hogy ez a 20 perc, ez hamar elmegy, addig a következő dolgokat kell előkészíteni, ahogy mondtam, ez a rács, sütőrács,
150 g mascarpone, illetve krémsajt, egy jó nagy evőkanál porcukor, amit belehelyezünk a sajtba, így, és az egészet habberővel simára keverjük. Le is telt az idő, hozzuk a piskótát. Úgyhogy akkor, pabám, mondtam én, hogy minden gőzben marad. Mit lehet látni? Hát legfőképpen azt, hogy milyen egyenletesen süt a sütő, de hát ez a Whirlpoolnál természetes. A lényeg, hogy nem szabad hozzányúlni, nem szabad ütögetni, kiteszitek a rácsra. Ennyi. És nézzétek meg a piskótánk oldalát, hogy elvált az edényfalától. Tehát fölöslegesen használtam volna papírt, mert a papír csak beleragad, hát idézelben nem ragad bele az se. Viszont ha nem nyúlunk így hozzá, várunk egy picit, levegőztetjük, akkor előbb-utóbb annyira elengedi majd az alsó fémet, hogy föl fog jönni. Nem is nyúlok bele fémmel, csupán ilyen ez a lapát, hogy nézzétek meg. Ezt nézzétek, tehát teljesen elválik innen. És hogyha aláment minden oldalról, akkor jöhet a rácsozás. Mi a rácsozás? Nagyon egyszerű, ilyenkor már hűlt is annyit a tepsi, hogy a rácsot, ami szintén ugye a sütő tartozik, a fölülre tesszük, de úgy, hogy nem rá, hanem hogy szépen így belemenjen mind a két pereménél. Látjátok? Mert ez pont beleesik a tepsimbe. Így. És hogyha így tesztek, akkor csak annyit kell tenni, hogy meg kell fordítani. Tehát megfogjátok konyharuhával, mert meleg lehet, és az egészet így paf, megfordítjátok. Leteszitek, így, majd elkezditek 1, 2, 3, 4, 5, 6, és az egészet leemelitek. Babám, puff. Na, hogyha kiborítottuk, akkor megfogjátok így, felhúzzátok, és szépen leterítitek így. Na, ha le van terítve, akkor jött a vágás. Ugye természetesen ezeket a széleket le kell metszeni. A lényeg az, hogy legalább egy jó centit vágjatok le belőle, mert ugye a széle, teljes széle, az törik. És itt nem szabad, hogy törjön a piskóta. Ez a szép fele, ez legyen kívül, tehát fogjuk és megfordítjuk. Így. Ide jön ugye a krém, a mascarpone, amit kikevertük ugye a porcukorral. Szóval, hogyha már mindenhol egyforma a vastagság, akkor jött a föltekerés. Ez jó, megint csak a nagy spatula, alá nyúlunk, és szépen elkezdjük fölgörgyölni. Így. Ez az. És már is kész van a kis buci. Mit csináljunk a végével? Ugye mondtam, hogy vágni is kell. Most ha elérkeztünk az utolsó lépéshez, kicsit visszahajtjuk, és itt kell sréhen picit levágni az egészből. Így. És ha sréhen vágtok le belőle, akkor nagyon szépen ide tud tekeredni. Ez az. Így. Mire kell a zsírpapír, ha a sütéshez ugye nem kellett? Na hát arra kell, hogy ilyenkor, amikor ez megvan, akkor szépen, mondom, amikor megvan, akkor szépen betekerjétek. Így, a lényeg tehát az, hogy előre is el lehet készíteni így a piskóta tekercset, és bármikor oda lehet tenni az asztalra, bármilyen vészes helyzetbe. És látjátok, 20 perc alatt megvan, hogy így néz ki a sztori. Na itt van egy egynapos verzió, mutatom, hogy egy nap múlva hogy néz ki, nézzétek meg. Még hűtőbe se volt, csak hideg helyen, ilyen kamra hőmérsékleten. A lényeg, hogy lehet látni, hogy nézzétek meg, hogy teljesen jó bírja, nem szárad ki. És ez benne a lényeg. Na, most én ketté vágom nektek, hogy hogyan is néz ez ki. Nézzétek csak, hoppá. Na, tehát igazából itt a száradhatatlan, gyors, egyszerű, ám bár nagyon szép és dekoratívan található piskóta tekercs. De akkor most nézzük meg őt is, hogy hogyan néz ki. Babám! Na, hát lehet látni, hogy milyen szaftos, milyen jó, és mennyire lágy, és mennyire finom lehet, ugye? Hát ezt majd hozzáképzelitek. Tehát ez egy életmentő, vészesetein is beiktatható, gyors, egyszerű desszert, ami éppen mondjuk a karácsonyi ételsort menüjét is díszítheti. Próbáljátok ki! Sziasztok!